Kedves közönségünk, a Dunavarsanyi Petőfi Sándor Művelődési Ház, Tolomajka Magyar Néptánc csoportja 2009. novemberében jött létre a Petőfi Művelődési Ház égisze alatt egy baráti társaság tagjaiból. A néptánc csoportban az egészen kisgyermekektől a fiatalabb és idősebb korosztály egyaránt képviselteti magát, és tölt el együtt péntek esténként 7 órától, mintegy 2 órát a magyar néptánc tanulásával. A néptánc csoport vezetője Sebestyén Attila, a néptáncok oktatói pedig Dénes Zsolt és felesége Dénesné Kolozsi Ágnes, a Honvéd Táncegyüttes volt táncosai, akiknek az útmutatásával tanulják az anyagországi és határon túli magyar tájegységek táncait. Teljes táncrendek elsajátítása történik az estéken, mint például a dunántúli tájegységek karikázós és ugrósa, lassú és friss csárdása, az erdélyi tájakról a széki, mezőségi, sóvidéki, marosszéki táncrendek. A tűzkerességet 2010-ben szerezték meg a Városnapok alkalmával, majd folytatódott a szüreti bál felvonulási menetének során bemutatott táncokkal, ezután 2011-ben felléptek a Dunavarsanyi Népdalkör által szervezett kistérségi minősítőverseny alkalmával, illetve a kistérségi nyugdíjas találkozó résztvevői előtt is. Idén már meghívott vendégelőadóként szerepeltek az Áportai Hagyományteremtő Ünnepségen és a Délegyházi Pünkösdi Királyválasztás gálamussorában is. A Tolomajka tagjai köszönik a Dunavarsanyi önkormányzat támogatását és a Petőfi Művelődési Ház munkatársainak a csoportnak nyújtott lelkes segítségét, amellyel végigkísérik heti foglalkozásaikat. Ma mezőségi, palotaszegi és székelyföldi táncokat adnak elő, a talpalávalót az Emerton díjas Bekegy zenekar Vavrinec András vezetésével húzza. Jó szórakozást!